Sziasztok! Sok szeretettel üdvözlök mindenkit az első kérdezfelelek videómban. És hát az az igazság, hogy nagyon el voltam foglalva itt az ünnepek alatt, úgyhogy köszönöm a türelmeteket, és gondolom, hogy sokan gondolkodtok azon, hogy na, vajon én most hol járhatok, mert ha itt körülnéztek, elég havas, hegyvidékes környék, és hát még hagylak benneteket egy kicsit gondolkozni, egy kicsit tippálni. Visszatérve, én nagyon-nagyon hálás vagyok mindenkinek a sok támogatásért, meg hogy tényleg ilyen gyorsan átléptük a 10 000-et. Na, megtartom az első kérdezfeleleket, és a fő kategóriákat most kint láthatjátok a képernyőn. Úgyhogy majd szépen így sorba veszem őket. Sajnos nem fogom tudni mind megválaszolni, de a leggyakrabban kérdezett kérdéseket fogom. Hát akkor kezdjük az első kategóriánál, az a személyes háttér és származás. Tehát én Németországban születtem, és a szüleim vajdasági magyarok. Tehát ők a volt jugoszláv területen nőttek fel, és most Szerbiához tartozik, és hát én magyarként lettem nevelve. Németországba jártam óvodába, ott kezdtem az első általános iskola első évét, majd Magyarországra költöztünk, ahol én ezt folytattam, és ott fejeztem be az iskolát, ott érettségiztem le. Én leginkább magyarnak érzem magam, ez az anyanyelvem, és legjobban valójában oda kötődök. Közgazdasági szakközép iskolát végeztem érettségivel, tehát én egyetemre nem jártam. Nagyrészt azért, mert még én sem tudtam, hogy mit szeretnék itt csinálni, mint munka. Másrészt azért, mert az én álmom mindig is az utazás volt, meg az úgymond nomád élet, tehát az, hogy egy rendes munkám legyen az irodában, az eléggé, hát úgy eléggé nehéz lett volna ezt megvalósítani. Tehát mivel én minél előbb el akartam kezdeni ezt az utazást, így hát a vendéglátás mellett döntöttem, és akkor ilyen szezonális munkákat vállaltam, ahol bizonyos ideig, mondjuk a telet, vagy a nyarat végig dolgoztam, majd utána szabad voltam és mehettem, amerre láttam. És utána nem is volt muszáj ugyanoda visszamenni, és épp ezért országot, különböző területeket válthattam még munka szempontjából is. Mindjárt megfordulok, hogy a szememet ne süsse ki úgy a nap. És így munka közben is valójában utaztam. Tehát voltam több helyen, voltam Ausztráliában, Új-Zélandon, Skóciában, sokfelé dolgoztam így vendéglátásban, és hát ahol épp most vagyok, most már nem húzom tovább, Ausztriában vagyok, az Alpokban, mert hát egy téli szezon nyomok le, igazából most ez a munkám. Úgyhogy valójában egy kicsit utazás is, de hát ez azért most itt nagy rész a munkáról szól. Még annyit szeretnék hozzátenni, hogy én Győr-Moson-Sopronban nevelkedtem egy kisvidéki faluban, meg sokan kíváncsiak a koromra. Hát nem tudom, hogy mit tippelnétek, de hát megmondom őszintén, 33 éves vagyok. Legtöbben nem néznek ennyinek. Volt olyan kérdés is, hogy a szüleim mennyire támogatnak, vagy hogy fogadták ezt az én életmódomat. És hát el kell, hogy mondjam, nagyon jól, tehát hogy tényleg támogattak benne, hogy csináljam tényleg azt, ami boldoggá tesz. És hát sokat köszönhetek nekik. Tehát hálás vagyok, hogy mellettem állnak. Tehát igen, jó kapcsolatban vagyok a szüleimmel, és tehát abszolút erre nem panaszkodhatok. Közben itt kis hídon megyek át. Nagyon szép. Itt van egy ilyen hegyi folyó, meg a hegy. Nagyon látványos. Egy baj van, hogy hideg van. Lefagynak a kezeim most, hogy így tartom a kamerát, meg sapkát se hoztam magammal.
de hát nem is szeretem úgy a hideget, tehát sokkal jobban szeretem az ilyen trópusi környezetet, ahol egy pólóba lehet mászkálni. De merre menjek majd? Hát elmegyek erre nyugisabb. Na de ideje most már a második témakörre váltani, ami a nomád élet és motiváció. Tehát, hogy hogyan is kezdődött el ez az egész, hogy kezdtem bele a nomád életbe, hogy készültem fel, meg mi, hogy említettem, hogy 12 óta élek nomád életet. Hát én befejeztem az iskolát, az érettségit, aztán én eljöttem Ausztriába ilyen szezonmunkára, úgy kezdtem, és téli szezont lenyomtam, aztán meg kicsit hol itt voltam, hol ott. Tehát azóta úgy nem vagyok annyit már Magyarországon, és hát akkor kezdtem el úgy jobban utazni, világot látni, és hát azóta meg sem bírok állni. De azt még hozzá kell tennem, mivel Németországban születtem, akkor szüleimmel elég sokat mászkáltunk Németországon belül is. Azután ugye Magyarországra költöztünk, meg Szerbiába is szoktam járni, ott is vannak rokonok, meg ismerősök, barátok, tehát úgyhogy igazából én már úgy nőttem fel, hogy így több országban, tehát nekem nem volt ennyire kötődésem egy helyhez, és ezért nekem nem is esik úgy nehezemre tovább lépni, vagy valahova elköltözni. Szerintem ez megalapozta már az egészet kiskoromban. De akkor még nem mentem úgy túl hosszabb időre, meg túl messze. Volt egy nagyobb utam, az első nagyobb utam az 16-ban volt. Akkor mentem először Indiába, meg hova is, Tájföld, Malajzia, Szingapúr talán akkor is, igen. És amikor úgy tényleg nomád életbe kezdtem, hogy úgy folyamatosabban messzebb vagyok, az 18-ban volt. Akkor döntöttem el azt, hogy én nekem most mennem kell, mert éreztem, hogy valami csalogat, hogyha nem fogok elmenni, akkor ezt örök életemben bánni fogom, vagy ezen fogom menni magam. És hát hála jó Istennek, hogy úgy tettem, mert hát akkor kezdtem kiteljesedni. És hát ennek is köszönhetem, hogy olyan ember vagyok most, amilyen, mert követtem ezeket az álmokat, és az utazás során csiszolódtam, az emberek, környezet, minden fejlesztett, és tényleg mindenkinek hálás vagyok, minden országnak, minden embernek, akivel találkoztam, mert mindenki az életem része volt, meg még most is. Tehát én akkor nekivágtam Tájföld, Malajzia, aztán Ausztráliában voltam, és majd Új-Zélandon laktam egy hosszabb ideig, több mint egy évet, ahol úgy szint dolgoztam vendéglátásban is, farmmunkát, sok ilyen alkalmi munkát vállaltam. Ez volt az időszak, amikor úgy jobban megtanultam angolul is, és hát ott találtam rá a volt barátnőmre, akivel hát olyan 5,5 évet együtt voltunk. Hát ez az egész út, ha még nem voltam itt Magyarországon, ez kb. 2 év volt, hát abszolút nem is jöttem, még látogatóban sem. Még azt azért hozzátenném, hogy a volt barátnőmmel utaztunk aztán együtt tovább, tehát nagyon sok közös kalandban volt részünk. Azt az angol csatornán, ott még van egy pár videó, ami vele készült, azt majd ide belinkelem a sarokba. Még amúgy ezt nem úgy kell elképzelni, hogy én állandóan egyfolytában úton vagyok, azért néhol letelepszek, dolgozok, és hogyha összegyűlik elég pénz, meg jön hozzá kedvem, akkor tovább válok, és megyek egy másik nagyobb útra. És hát ez az indiai történet is egy hasonló történet. Tehát most az utóbbi időszakban eléggé sokat voltam úton. És hát épp ezért ideje most egy kicsit feltölteni az anyagi raktárakat, és hát eljöttem dolgozni, és valószínű, hogy itt leszek áprilisig, ami amúgy nem kis idő, de hát csak fel kell töltődni.
az első szóló utazásom az úgy történt, hogy én anyukámtól kaptam születésnapomra egy repjegyet, hova is? Nápolyba, Olaszországba. És hát én csak fogtam magam és elmentem mindenféle szállásfoglalás nélkül, egy kis hátizsákkal, és hát így belevetettem magam. És hát elég érdekes történet volt, mert hát közben rájöttem, hogy elég drága ott a szállás, úgyhogy az volt, hogy a parkban aludtam egy padon, és hát elég nagy élmény volt, főleg úgy, hogy még elkezdett esni az eső este. Aztán szerencsére elállt, de meg észrevettem, hogy a parkban, ahol voltam, mikor ki akartam volna jönni, be volt zárva. Nem tudtam kijönni. Aztán úgy döntöttem, hogy hát akkor, hogyha már be van zárva, akkor biztonságban is vagyok. Úgyhogy tovább szundikáltam. Úgyhogy ez volt az első olyan történet. Aztán másnap ráuntam erre, és akkor körbe kérdezgettem, és akkor találtam rá egy hostelra, mert nem is tudtam azelőtt, hogy mi az a hostel. És hát akkor sikerült ott ilyen más fiatalabbakkal megismerkedni, akik úgy szintén hasonló életmódot folytattak, és hát nagyon inspiráltak, motiváltak, és én emlékszem, hogy egy kanadai lány volt, tehát annyira lenyűgözött az ő életmódja, és úgy éreztem, hogy úristen, hát én is ilyen akarok lenni, tehát ez az, amire vágyom, és hát azóta én is ilyen hasonló életmódot élek. Tehát nem ezért kezdtem bele ezekbe a kalandokba, mert szakítottam a barátnőmmel. Igazából egy ilyen kaland folyamán ismerkedtem meg vele, és hát igazából én is vittem bele őt jobban ebbe, mert ő is utazott, de azért nem ennyire ilyen módon, mint én. És nem azért mentem el most erre az útra, mert vége lett a kapcsolatomnak. Én ezt már azelőtt terveztem, mielőtt így alakult volna. Csak hát megbeszéltük, hogy valószínű, hogy így lesz a legjobb, mert hát ő szeretett volna már telepedni Japánba, mivel ő japán. Az viszont nagyon nem az lett volna, amit én szeretnék, mert én még úgy éreztem, hogy nekem mennem kell, nekem még sok mindent kell látnom, tapasztalnom, csinálni, és hát ja. Na akkor el is érkeztünk a harmadik kategóriába, az a munka és finanszírozás. Tehát mint említettem, hogy én vendéglátásban dolgozok, itt egy hotelben, Ausztriában, és hát ez ilyen síközpont itt, tehát jönnek ide telelni, síelni az emberek, ilyen téli sportok kedvelőinek való. És én itt ebben a vendéglátóegységben pincérkedek. Igazából nem egy állammunka, de szeretek az emberekkel beszélgetni, meg tényleg egy kis pozitív energiát adni, úgyhogy ilyen szempontból nem rossz. Tehát nekem akkor vannak ilyen időszakaim, amikor dolgozok, akkor pénzt gyűjtök, spórolok, utána meg megyek utazni világgá. De az a jó itt, hogy itt valójában adják a szállást is, kaját is, és hát sokat lehet spórolni. Tehát ezt a módját találtam a legjobbnak eddig, hogy én ezt az életstílust tudjam finanszírozni. És nem, nincsenek szponzoraim, senki nem támogat anyagilag, ez mind önerőből, amit így én magamnak megteremtek. És nagyon sokan mondták nekem ezt még mielőtt én ezt elkezdtem volna, csak így terveztem, meg mondogattam embereknek. Tehát nagyon sokan mondták, hogy hát ez lehetetlen, ezt így nem lehet, és hát lehetséges. Tehát nekem így sikerült, persze ez nagyban függ attól is, hogy kinek milyen igényei vannak, mert hát lehet utazni nagyon drágán, de meg lehet oldani nagyon olcsón is. És akkor így, mikor az ember úton van, már így jobban rájönnek kisebb trükkökre, vagy például én szeretem így a helyieket megkérdezni, vagy olyan helyre menni, ahol ők esznek, mert azok általában nem olyan hely, ahol úgy leszokták húzni az embert, vagy a turistákat. Meg hát repjegyeken is sokat lehet spórolni, szálláson.
kinek mi. És azt azért még hozzátenném, hogy valójában ezt bárki meg tudja csinálni, úgy főleg fiatalabbakra gondoltam, mert hogy nem kell hozzá túl sok tapasztalat, hogy neki kezdj. Egy kicsit a nyelvre kell ráállni, de igazából ennyi. Kérdeztétek még azt is, hogy mennyibe kerül például egy nap Indiában. Hát ez sok mindentől függ. De azt el tudom mondani, hogy nekem mennyibe kerül kb. Persze nekem is változó. De én azt tudom mondani, hogy olyan 10 000 forint alatt megoldható, hogyha nem számoljuk bele a repjegyet, meg az ilyen költségeket. Tehát maga csak valahol lenni. Mert hát ilyen 4000 forintért már lehet tűrhető szállást találni. A kaja meg abszolút nem drága. Főleg, hogyha ilyen utcai kajálásnál leszel. De még étterembe is, tehát most mennyibe kerül az ilyen 600 forintba kerül egy kaja, tehát India az nagyon olcsó ilyen szempontból, persze főleg úgy, hogyha az ember magának szervezi a dolgokat, nem pedig ilyen utazási irodán keresztül megy. Na közben abba kellett hagynom a videózást, mert olyan hideg volt, hogy már begörcsölt a kezem, meg sapka se volt rajtam, úgyhogy visszajöttem most pár nap múlva. És most elég jó idő van. Szakadt a hó kicsit délelőtt, de most így szépen kitisztult. Szép színek vannak. Na de lépjünk is tovább a következő kérdéscsoportba, ami a YouTube csatorna és a tartalomgyártás. És hát kérdeztétek, hogy honnan jött az ötlet, hogy én így elkezdjek videózni. Ez különben nem is olyan egyszerű kérdés, mert hát eleve én szeretek utazni, meg utaztam már, vagy utazok már egy ideje, és többen is említették, hogy miért nem csinálok ilyet, de úgy nem éreztem magaménak az egészet, és úgy nem tudtam elképzelni. De aztán én is néztem ilyen különböző külföldi vloggereket, és úgy gondoltam, hogy megpróbálom én is. Így próbáltam, gyakoroltam otthon, vagy ahol épp akkor laktam, akkor Skóciában voltam, azt hiszem. És úgy valahogy úgy kezdett megtetszeni benne az, hogy úgy én csinálom a sztorit, történetet. Én úgy éreztem, hogy tudok egy kicsit kreatívkodni, tudok megosztani dolgokat, és amúgy szeretek így megosztani másokkal élményeket, meg különböző tapasztalatokat. És hát ott kezdődött az egész, és angolul kezdtem. Tehát akkor nem csináltam olyan túl nagy rendszerességgel, úgy hébe-hóba hónapokat kihagytam, aztán megint, ahogy épp megjött a kedvem, meg hát utána, utazás után, munka mellett úgy annyira nem is vágytam arra, hogy még külön azzal foglalkozzak. Az ötlet meg, hogy magyarul is elkezdjem, az úgy jött, hogy hát már elkezdtem ezt az utazást, már Indiában voltam, és hát angolul csináltam, és eljött az időszak, hogy úgy nagyon, majd itt átmegyek, a folyó mellett itt van egy szép ilyen sétány. Na tehát, hol is tartottam? Ja, Indiában voltam, és nem ment úgy a csatorna, hogy én terveztem. Valószínű azért is, mert hol feltöltöttem, hol nem, meg hát azért angolul rengeteg videó van, nehéz kitűnni. És akkor úgy kicsit gondba voltam vele, hogy kell egyáltalán ezt csinálni, vagy mit csináljak, vagy hazamenjek, vagy mi legyen ebből az egészből. Tehát kicsit elbizonytalanodtam, és akkor úgy döntöttem, hogy nincs mit veszítenem, megpróbálom magyarul. Most már úgy is csináltam magyarul, nem lényeg, hogy angol legyen, és hát, hogyha így kicsit jobban ki tudok én is teljesedni, és jobban ki tudom fejezni magam, stb. És hát meglepően nagy lett rá az igény, vagy nagy volt rá az igény, aminek én amúgy nagyon örülök, mert hát azért mégiscsak más a saját anyanyelvemen beszélni, meg megosztani a dolgokat. És hogy miért nem a saját nevemet használom, és hogy honnan jött
Nomád Kaméleon név? Hát az onnan jött, hogy volt párommal, kivel csináltuk, hogy elneveztük a csatornát Kaméleonoknak, a kaméleonok, mert hogy mindketten nagyon rendkívül jól tudunk alkalmazkodni a környezetünkhöz, és úgy beleolvadunk, tehát attól függ, hova utazunk, úgy tényleg bele tudunk olvadni a helyiek közé, és ezért úgy gondoltam, hogy a Kaméleon az egy találó név lehet. Hát a nomád azt meg szerintem nem kell magyarázni, mert ja, állandóan úton vagyok, és nem bírok egy helyben maradni. Tehát egy alkalmazkodó nomád kaméleon. Hát olyan kérdések is voltak, hogy mik a jövőbeli tervek videóimmal, meg hogy mennyire tervezem én meg az ilyen utakat. Hát őszintén eléggé spontán utazok, tehát nem szeretek mindent túltervezni, mert számomra ez az egésznek a szépsége, hogy sokszor olyan dolog történik, amire nem számítok. És hogyha meg lenne tervezve, akkor ugye nyilván ki lehetne, vagy számítani lehet arra, hogy mi fog következni. Így viszont nem. És ez szerintem nektek is érdekes, hogy ilyen váratlan eseményeket le tudok videózni, meg megosztani. Meg nyilván nekem is, mivel én átélem ezeket mind. Van sok tervem, sokfelé el szeretnék jutni, és szeretném ezt az utazási stílust megtartani, amit így már kezdhettek megismerni. Most konkrétan nem szeretnék mondani, mert hát ez változhat bármikor, de sok helyre szeretnék elmenni. Ázsia nagyon vonz, meg hát mondjuk azt, hogy van egy pár hely még a bakancslistán. Meg kérdeztétek, hogy meddig leszek még Indiában. Hát nem vagyok, de voltam ott egy 2-3 hónapot, ott töltöttem, és hát mint ahogy mondtam, nem számítottam már, hogy ilyen gyorsan fog növekedni ez a csatorna, és ezért szeretném megtartani ezt a növekedést, és továbbra is folyamatosan feltölteni különböző videókat az utazásaimról. Épp ezért próbáltam úgy sokat videózni, hogy ez a 4 hónap alatt, amit itt töltök, ebben a téli paradicsomban, hogy tudjam feltölteni őket. Tehát épp ezért ezek a régebbi videók lesznek, amiket feltöltök, mert csak így tudtam sajnos megoldani, mivel hát nekem is valahogy finanszírozni kell ezeket az utazásokat, és hát el kellett jönni egy kis pénzt összeszedni. De India után voltam Tájföldön is egy kis időre, úgyhogy hát majd folyamatosan következendő hetekben, áprilisig majd feltöltögetem nektek azokat a videókat is. Az ezzel kapcsolatos technikai kérdésekre is szeretnék válaszolni. A kamerám az egy DJI Osmo Action 5 Pro. Meg vagyok vele elégedve, elég jó, még ilyen alacsonyabb fényviszonyok mellett is. Stabilizáció is szerintem nagyon jó. Úgyhogy nincs rá panaszom. A mikrofon viszont egy DJI Mic Mini, amivel tényleg nagyon meg vagyok elégedve úgy szint, mert nagyon pici, hordozható és rendkívül sokáig bírja az akkuja. Tehát nem is tudom, ilyen 8 órán át, vagy akár valahogy így, de tényleg szinte egész nap tudok vele videózni. Közben meg itt sétálok fel. Itt ezen a dombon majd lesz valami templom. De közben azért még mondom, hogy válaszolom a további kérdéseket. Hogy hol szoktam vágni a videókat? Hát igazából ahol épp vagyok. Tehát úton is, hogyha otthon vagyok, ott is, itt vagyok, itt is. Én egy M3-as iPad Air tabletet, vagy iPadet használok, és amúgy elég erős, meg
rendkívül kompakt, tehát bírom bárhova cipelni magammal. És a program, amit használok, az pedig a LumaFusion. Hát elég jó, valójában van rajta minden, ami nekem kell. Hello! Meg ott van ilyen kápolnaszerű. Meglátjuk, milyen a kilátás. Én még annyit szerettem volna mondani, hogy kicsit úgy érzem, hogy kezdem kinőni ezt a LumaFusion, a programot, hogy tudtok esetleg ajánlani valami jót, ami iPadre jó működik, valami profibbat. Hallottam a DaVinci Resolve-nak van jó iPadre, viszont eléggé megosztanak a vélemények. Tehát ha esetleg valakinek van jó tapasztalata, akkor írja meg a kommentbe. Hú, közben meg elég pazar innen a kilátás, most így ki is sütött a nap, megvilágítja a folyót, ezeket a felhőket. Hát levigyek ide. Na, talán nem fagyos, le lehet söpörni. Kérdeztétek, hogy mennyi idő egy ilyen videó elkészítése. Hát kb. Egy hét. Kb. Amilyen gyakran feltöltöm. Mert az csak az a kérdés, hogy napi szinten mennyit foglalkozok vele. Hát azért a heti egy videóval is bőven van munka. Azt be kell, hogy valljam. Tehát mióta itt vagyok és dolgozok, hát elég nehézkes, úgy sokkal lassabb, mint hogyha úton lennék, sokkal kevesebb a szabadidőm, úgyhogy erről is szerettem volna beszélni, hogy hát én próbáltam magam úgy törni, hogy meglegyen a heti egy videó, meg hogy minden csütörtökön sikerüljön, de már elcsúsztam ezzel, és mivel ünnepek alatt is rengeteg munka volt, én így ezt szeretném magam ez alól felmenteni, és valószínű, hogy nem fogom tudni így ezt betartani, de igyekszem, amilyen gyorsan csak lehet, egy kicsit mindig ügyködni, dolgozni rajtuk és feltölteni mi hamarabb, de nem ígérem már a heti egy videót. Na de lépjünk át az 5. kategóriára, ami az India előkészületek és tapasztalatok. Hát kérdeztétek, hogy miért pont India, meg hogy mi vonz engem Indiában. És hát több oka van. Elsősorban az emberek szerintem. Tehát valamiért iszonyat tele van az ország bölcsességgel, és úgy érzem mindig, hogy rengeteget tanulhatok az ottani emberektől, a kultúrájuktól, és mindig izgalomba hoz. Tehát közösségi emberek, épp ezért nagyon könnyű velük elbeszélgetni, ismerkedni, társalogni, és könnyű megismerni az ő nézetüket, és ezért nagyon, nagyon kedvelem. Másrészt azért is, mert kicsit olyan vicces, tehát mindig valami vicces történik. Bármikor csak kimegyek az utcára, mindig van valami, ami megmosolyogtat, és szerintem ez a videónak is érdekes, vagy videóanyagnak is, mert nem unalmasak a videók, tele van élménnyel az egész ország, tényleg csak ki kell sétálni az útra, és tele van váratlan eseményekkel. Kérdeztétek, hogy honnan ismerem ennyire Indiát, mert hogy úgy mászkálok, mint egy helyi. Hát már úgy tudom, ez már 4. alkalom, hogy én voltam ott, és szeretek úgy hosszabb időre elmenni, és hát mivel emberekkel beszélek, helyiekkel, úgy próbálok beleolvadni a kultúrájukba, mennyire lehet. És ez miatt már úgy kiismerem magam, hogy hogy szokás. Például az előző videómban is, hogy soknak például úgy gondolta, hogy az alkudozás, ami volt, az olyan kellemetlen, de ez ott normális, hát a helyiek, hogy tudnak alkudni, ott már tényleg én is kellemetlenül érzem magam, de ez náluk teljesen elfogadott és normális, ez a kultúra része. És hogy melyik része tetszik a legjobban? A déli része, ott, ahol most a videókat töltöm fel, mert
egyszerűen csodálatos. Csodálatos a természet, az emberek is másabbak, tehát nem annyira sűrűn lakott, sokkal kedvesebbek is, és úgy vettem észre, hogy ilyen tradicionálisabbak is. Úgy érzem, hogy ott a csalások is ritkábbak, hát az éghajlat is. Jó az a trópusi rész, meg mindig meleg van, meg tisztább is, nincs annyi szemét. Hogy készültem fel a nagy utazásra? Hát, mivel már nem az első nagy utazásom, így már egy kicsit ez egy ilyen rutin. Elég spontán, tehát hátizsákomban legyen minden, ami nekem kell, van pár oltás, amit már felvettem, legyenek bankkártyáim, egy kis készpénz, kb. Ennyi. De majd csinálok egy videót szerintem arról is, hogy mit pakolok a táskámba, mert egy kis ilyen 40 literes hátizsákkal megyek, ami nem túl nagy, de az épp bele lehet férni, tehát sokszor az ember még, hogyha nagy a csomag, akkor túl sok mindent visz, olyat is, amire nincs szüksége. Na akkor lépjünk át a 6. kategóriába, ami az utazási tervek és jövőbeli célok. És hát kérdeztétek, hogy meddig maradok Indiába, lesz-e más országokban is videó. Hát még lesz egy kb. A 6 videó még Indiáról, és utána van 6-7 videó Tájföldről, amit már felvettem, ugye, és majd a következő hónapokban fogom feldolgozni. Terve vannak más idegen országok, Ázsia, Afrika és Dél-Amerika. Persze, még nem tudom milyen sorrendben, valószínű, hogy jobban Ázsia lesz most. Voltam Dél-Amerikában azelőtt, persze ott csak angolul videóztam, nem is Közép-Amerika. Meg hogy mi lesz a következő úti cél, hát tervben van majd, hogyha én itt a szezon befejeztem, akkor elmenni egy ilyen közelebbi országba, de mégis egzotikus országba. Gondolkoztam Egyiptom, Marokkó vagy Jordánia, ez majd kiderül majd tavaszra. Hogy milyen úti célokat tervezek, hát sokat. Még tervben van nekem Pakisztán, Banglades, Fülöp-szigetek, Mongóliát is szeretném, Indonézia, Kambodzsa, Vietnám, de a választás meg a sorrend az valószínű majd spontán fog történni. Kérdeztétek, hogy menjek-e Kalkuttába, Varanasiba, szeretnék menni, nem voltam még, de hát nem ez alkalommal, de nem utoljára voltam Indiában, abban szinte biztos vagyok, úgyhogy majd a jövőben biztosan. Meg kérdeztétek, hogy megyek-e még Magyarországra, hát megyek, meg szoktam is menni néha így rövidebb időre, de tervezek majd kicsit többet ott bázisolni, de hát ezek még egyenlőre csak tervek. Hogy mennyi országba jártam már, és melyik volt a kedvencem? Kb. A 40 országban jártam. Kedvencet nagyon nehéz mondani, mert minden országban van valami, ami tetszik, meg van, ami nem tetszik. Ez nyilván eléggé változó, de India nekem nagy kedvencem, Nepál az is nagy kedvencem, Mexikó, Kolumbia az is nagyon tetszett. Mondjuk ott a gond az, hogy spanyolul nem tudok, és így kicsit nehézkes. Hát legjobban Ázsia vonz, Ázsia országok, Tájföld is. Hát, tudom, hogy sokat turista, de van mégis valami, ami nagyon elbűvölő abban a helyben. Melyik az az ország, ahol voltam és soha nem térnék vissza? Hát India volt az, amire azt hittem, amikor megérkeztem, olyan kultúrsokkom volt, hogy úgy voltam vele, hogy mi a fenét keresek itt, és menekültem, de aztán megláttam a szépséget, és tényleg nagyon magával ragadott, úgyhogy most már kedvencek közé tartozik. Tehát visszatérve nincs az az ország, amit annyira nem szerettem, hogy soha nem szeretnék visszamenni. Persze úgy is választottam országokat, hogy oda megyek, ahol szimpatikus. Hogy meddig tervezem folytatni ezt az életstílust? Nem tudom, hogy egyáltalán abba akarom-e hagyni. Nyilván szeretnék egy kicsit letelepedni, de nem jelenti azt, hogy nem akarok többet utazni. Tehát valószínű, hogy jobban szeretnék
kötődni, bázisolni valahol, és úgy lehet majd kicsit ritkábban, nem olyan hosszú időre, de szeretnék továbbra is utazni majd. Itt akkor lépjünk a 7. kategóriába, az viszont a szállás és praktikus dolgok. Tehát, hogy hol szoktam foglalni szállást. Leginkább Bookingon, néha Agodán is, Hostelworld, hogyha ilyen hostelbe megyek, de olyan is történik, hogy csak megkérdezek embereket, vagy csak bemegyek a szállásra is, és ott foglalok valamit. Tehát sok helyen jó online foglalni, főleg, hogyha van ilyen, ez a Genius kategóriában, vagy ha már sokat használtad a Bookingot, akkor szoktak lenni jó ajánlatok. Tehát, hogy hogyan választom ki a szállást, leginkább értékelés nézem, mert hát azért számít. Tehát Indiában főleg, tehát ott a standard más, ott hát sokkal lelakottabb tud lenni egy szállás, piszkosabb is, és hát azért igyekszem, hogy azért legalább 8 felett legyen, persze, ha sikerül, mármint az értékelése. És hát Indiában ez elég olcsó, 3 és 6000 forint között fizetek általában éjszakánként. Meg hogy mennyire könnyű megoldani a WC-zést így utazás közben. Nem mondanám kifejezetten nehéznek. Szoktam azt csinálni, hogy így is úgy is ennem kell valahol, akkor eszek, és akkor ott elmegyek az étteremben. De vannak néha nyilvános WC-k, és nyilván ott sok helyen ott csak az ember kimegy kicsit a bokros részhez, és elintézi ezt a dolgot. Nyilván nőnek ez nehézkesebb, de hát én így oldottam meg. Meg hogy milyen Dél-India telefon és internet lefedettsége, ez elég változó, tehát sokszor elég rossz. Tehát főleg így az ember a vonaton van, és azt veszi észre, hogy nincs térerő, nem működik a net, nem tud hívni, nem tud írni, ez előfordul, de ez olyan, hogy van olyan környék, ahol nem jó, utána meg van erős térerő, tehát gondolom, hogy nem mindenhol van úgy kiépítve, főleg, hogy az ember vonaton megy, és nincs lakott terület. Hogy hogyan tájékozódok, milyen térképet használok, hát leginkább a Google Maps-ot, tehát a Google térképet, az általában jó szokott lenni, bár Indiában azt hozzá kell tennem, hogy az sem jó működik, mert nem mindig a valóságot tükrözi. Szoktam használni a Maps.me-t, az egy ilyen offline térkép, és jó, mert hogyha nincs térerő, vagy nem vagy net közelben, akkor úgy is lehet használni. Nyilván nincs úgy kiépítve, mint a Google-é, de sokszor azért életmentő lehet. Meg kérdeztétek, hogy nem stresszelek, hogyha nehéz magam megértetni. Nem tudom, én már persze frusztráló lehet, de már hozzászoktam. Tehát, hogyha nyelvben nem megy, akkor valahogy kézzel, lábbal, valahogy úgy elmutogatni. De most a mai technikának köszönhetően már van a fordító is, amivel Google fordítóval már könnyen lehet. Így nem szokott olyan nagy gond lenni, tehát ez nem mindig működik arra, hogy egy komolyabb beszélgetést lebonyolítson az ember, de ilyen alapabb dolgokra viszont igenis jó. Olyan sok kérdés érkezett annyi különböző kategóriában, hogy úgy döntöttem, hogy ezt a videót akkor most 2 részből fogom megcsinálni. Különben nagyon-nagyon hosszú lenne. Ezért most elérkeztünk az első rész végéhez. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Hamarosan fel fogom tölteni a következőt, valószínűen pár napon belül. Köszi, hogy végignéztétek a videót, addig is minden jót, és majd remélem, hogy találkozunk a következőben. Sziasztok!